Amikor útjára indult a legendás Harcsás vizeken című filmsorozatom, akkor elhatároztam, hogy bemutatom a világ legismertebb harcsás vízterületeit, és ezzel párhuzamosan a világ legismertebb, legnagyobbra megnövő harcsa fajtáit. Most a 11. résznél tartunk, és eddig 3 különböző földrészen, 7 különböző országban forgattunk. Azt gondolom, hogy kellően informatív és érdekes volt eddig is, amit sikerült bemutatni, de a java még hátra van. Legendás harcsás vizeken. A Pó folyó óriásai. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Jelenleg Olaszországban vagyok, és nem nehéz kitalálni, hogy melyik folyón fogok horgászni, hogyha meghalljuk, hogy legendás harcsás vizeken, hát kihagyhatatlan a Pó folyó. Nézzük meg most, 2025-ben, hogy mit mutat ez a víztölet, mit lehet ebből a csodálatos és jól ismert, a magyar horgászok számára is jól csengő folyóból kifogni. Olaszország. A történelem és a művészet hazája. A Kolosseum örök dicsősége, a Vatikán szent falai, Velence csatornái és a Szent Márk tér nyüzsgése mind-mind millió turistát vonzanak e varázslatos országba. De mi most nem ezért érkeztünk ide, hogy mindezt megcsodáljuk. Utunk célja egészen más. A Pó folyó titokzatos halai várnak ránk, hogy horgászbottal a kézben fedezzük fel Olaszország egy egészen más arcát. Mivel soha nem horgáztam még ezen a hatalmas folyón és ennek a vízrendszerén, ezért komoly dilemma volt a túra előtt, hogy hogyan is vágjak neki. Nyilván, hogyha rászánnék néhány hónapot, vagy akár néhány évet, akkor kitapasztalhatnám ennek a rejtélyeit, szeszélyeit, és minden olyan apró fortéját, amellyel a lehető legkitelesebben tudnám bemutatni azt, hogy lám, így kell ezt csinálni. Vagy pedig választom az idézőjelbe tett könnyebb utat, amely során megkeresem a környék specialistáit, akik a legmagasabb szinten űzik a harcsahorgászatot, és velük együtt vetjük bele magunkat a harcsázás rejtelmeibe. De természetesen ez sem garancia arra, hogy végül egy hatalmas harcsában teljesedik ki a túra. Természetesen mindent megteszünk azért, hogy ez így legyen, de hát ez akkor is horgászat marad. És ettől szép, ettől is izgalmas a mi sportunk. És akkor mindezek után kérdezhetnétek, de hát akkor mi a cél? Természetesen halat akarok fogni, ez az elsődleges cél, de emellett, ami talán sokkal fontosabb, hogy olyan információkat lehet első kézből a legjobb horgászoktól begyűjteni, amely információk végül akár az otthoni folyóvízi horgászatok során is alkalmazhatók, akár a Dunán, akár a Tiszán. Az eredményes harcsahorgászat nagyon sok apró részletből áll össze, ahogy szoktam mondani, a puzzle darabkákat kell a helyre pattingatni ahhoz, hogy a teljes kép kirajzolódjon. De ezek az információk, ezek nem jönnek helybe. Tehát hiába horgászok akármennyi időt a saját vízterületemen, lehet, hogy itt elegendő egy olyan hasznos információt ellesni, amelyet végül beépítve az otthoni horgászatokba még eredményesebbek tudunk lenni. Pálfai Gábor barátom, aki már számos horgászutamat szervezte, ő segített ennek a túrának a leszervezésében is, illetve a megfelelő csapat megtalálásában. Na most kézenfekvő lett volna valamilyen magyar specialistát megbízni, és azzal együtt itt horgászni. Hát nem is tudom, hogy fogalmazzak úgy, hogy ne legyen ez sértő, de finoman szólva sincs jó híre a magyar horgászoknak itt Olaszországban, és főleg nem a Pó folyón. És mivel a csatornámat legalább annyi külföldi nézi, mint ahány magyar, ezért nagyon fontos a nemzetközi szinten is a hitelességem és a jó hírnevem megőrzése. Ezért hoztam egy olyan döntést, hogy nem magyar csapatot keresek fel, nem magyar horgászokkal szeretnék a Pó folyón horgászni, hanem németekkel. Ők a leghíresebbek egyébként, a legeredményesebbek szerintem egyébként ezen a területen, és Pálfai Gábor is támogatott ebben. És mint ahogy említettem, végül egy német csapatnál kötöttem ki, akik professzionális szinten művelik ezt a fajta horgászatot, de bármilyen furcsa, nem volt könnyű velük dűlőre jutni, és nem szívesen fogadták elsőként a megkeresésünket, ugyanis a leges-legelső kérdés, amit feltettek, és ez mindent elárul arról, hogyan vélekednek rólunk magyarokról, ugye a kifogott harcsákat nem fogjuk megölni, nem fogjuk lefilézni és elvinni. Jó napot kívánok, megérkeztünk.
A választ természetesen tudjátok, tehát szó nem lehet arról, hogy én ilyenbe belemenjek, minden kifogott halat garantáltan vissza fogok engedni. Még akkor is, ha az aktuális törvények lehetővé tennék ezeknek a hadságnak az elvitelét. Észak-Olaszország szívében kanyarog a Pó, az ország leghosszabb folyója, a maga több mint 650 kilométeres hosszával. Forrása a Cottiai Alpokban fakad, majd átszeli a termékeny Pósíkságot, hogy végül hatalmas deltájával az Adriai tengerbe torkoljon. A folyó mélyén legendák rejtőznek. Kapitális pontyok, amúrok és óriás harcsák, amelyek a világ számos helyéről ide vonzzák a horgászokat. A Pó nem csak folyó, hanem kihívás, kaland és álom, ahol minden dobásban benne rejlik a nagyfogás ígérete. Az első horgászat az a Pó folyó főmedrében lesz a mai nap folyamán, és ez a folyószakasz Mantovához van legközelebb, amely a Pónak a felső-középső szakasza, így lehet talán legkönnyebben földrajzilag behatárolni. És miközben jövök lefelé ezen a magas rámpán, jól látszódik, hogy ez a folyó időnként lényegesen magasabb vízállást is tud produkálni. Most viszont kifejezetten alacsony, de meglehetősen gyors a folyó. Remélem, hogy ez kedvez a harcsafogásnak. Az első horgászat ebből a hajóból fog történni. Segítőm Hans, és a folyóvízi szakítós, spanolós módszerre fogok megismerkedni. Buongiorno! Buongiorno! Let's go fishing! Yes! A 115 lóerős Mercury motor könnyedén tolta az erős sodrású folyón felfelé alakú hajónkat. Bár a folyó a békés arcát mutatta ezen a napon, az egyik hídhoz elérve hamar szembe jött velünk a zord valóság is. Hatalmas fák voltak fennakadva a híd pilléren. Az uszadékban egy összetört hajó mutatta, azért a víz az úr. Tengeri pérnek tengeri iliszta jár. Sehol sem adják könnyen a sikert, mindenhol meg kell érte dolgozni. Elsőként meg kell fognom azokat a csali halakat, amelyekkel a harcsákat szeretném végül zsákmányul ejteni. Megálltunk egy homokpad mellett, ugye a langós, lassan folydogáló részen, és itt a sodorban a szélébe dobott végszerelékkel próbálunk csefalót fogni. Aztán mi van a horgon, azt nem tudom, mert szerintem ezt a gilisztát bármilyen hal képes fölvenni, de majd kiderül mindjárt, hogy mit húzok. Lehet, hogy point lesz. Jól húz. Kegyetlen meleg van. Ó, itt a vízben állva is megsülök. Ha nem lenne rajtam az UV-álló póló, akkor garantáltan pecsenyepiros lennék néhány percen belül. Ellentétben a guide-unk az kemény csávó. Segítőnket, Hanst nem érdekli az UV-sugárzás, szépen le van égve, hozzáedződött már a bőre a mediterrán éghajlathoz. Ő Ausztriából jött, és ha jól értettem, akkor már 3 éve dolgozik itt guideként, jól ismeri a környék vizeit. Ez a Csehfalu egyébként egy szívós jószág, tengeri pér a neve egyébként, a másik neve, és képes sós vízben, édes vízben egyaránt életben maradni, illetve kedveli a brakvizeket is, tehát a kevert vizet is, ahol az édes és a sós víz is keveredik. Na itt van már előttem ez a hal. Na majd most.
Megszákoltad volna a ház. Oké, elkaptad a merítővel. Ügyes vagy? Yes. Big. Belefért? Na bele. Nézzétek, milyen szép. Ezt tudom, hogy szeret ugrándozni. Jó méretű. Szép, legalább 2 kilós. Na, ami ezt elkapja, az már szép harcsa lesz. Nézzétek csak, milyen szép. Csalival fogom ezeket a csali halakat. Ez a 100 lábú tengeri homokféreg, nem egy szép jószág, viszont nagyon szeretik a halak. Ezt szépen feltűzöm a horogra. Elég egy ilyen kis darabka, létszőleg egyszerű módon. Felfűzöm a hosszú szárú horognak teljesen a szárára, úgyhogy a horog hegye, az még szabadon maradjon. Sokfajta neve van ennek a halnak. Csefaló olaszul, mulett franciául, tengeri pér magyarul, kinek hogy tetszik. Valami érdekes, hogy annak ellenére, hogy alacsony a pó vízállása, egyáltalán nem nevezhető tisztának. Kifejezetten zavaros a vize. Életem első világversenyén, amikor Magyarországot képviselhettem, a Magyar Nemzeti Válogatott úszós tagjaként, ilyen gyönyörű halakat sikerült fognom. És ez több mint 30 évvel ezelőtt volt. Nagyon jól lát. Látja a merítőt. És megvan. Milyen szép formás hal. Gyönyörű áramvonalas teste van neki. Lapos feje. Nagy úszói. Gyors hal. Megy a csali tárolóba. Befúrta a kövek közé ezt a vaskarót, amely rögzíti a csónakot, míg a másik vége az egy ilyen rugós spéci véggel rendelkezik, amely némi rugalmasságot ad a rúdnak és a hozzákötött csónaknak, nem rángatja azt, viszont stabilizálja kellőképpen. A korábban megfogott csali halak erre a végszerelékre kerülnek fel. Ez egy úszós végszerelék, egy 200 g-os ólom stabilizálja és tartja megfelelő mélységben a halat, és tovább haladva a vastag fluorokarbon előkezsnor végén található egy egyágú horog, amelybe fonogyzsnorral van belekötve egy 3-ágú horog. Mint látható, nem túl nagy méretűek a horgok, pedig a csalihalak nem kicsik. Csalihal tárolóban be kell keresni a legnagyobb csefalót, meg is van, amit elsőként sikerült fogni. Ez egy termetes darab. Az egyágú horog az a felső szájpadlásának a közepébe, a 2 ujjuka közé lett beszúrva, míg az alsó horog pedig a hasalatti úszóba rögzítve. Mivel szakítós, spanolos módszerrel fogunk horgászni, elsőként el kell helyezni azokat a rudakat, amelyekhez hozzá lesz rögzítve a szerelék. (7,1 méter a vízmélysége, és ott a harcsa. Már látszódnak a harcsák a szonár képernyőjén. Ott a harcsa. A rögzítőkarónak a végét ismét befúrtuk a kövek közé, és ennek a végére lett rárakva távtartó zsinór. Azt, ott volt a harcsa. Följött egy hatalmas harcsa. Most az a feladatunk, hogy bevigyük a felcsúlyzott horgokat a megfelelő helyre, betegyük a friss és fürge csalihalakat. Ez itt a szakító zsinór, mindösszesen, ez nem lett több 15 cm-nél, az ott mind harcsa a fa környékén. Ez a szerelék, ez a keresztben álló fához lesz rögzítve, amely itt a mederben fennakadt. A legjobb helyen egyébként pont a kis folyó, hogy beletorkolik a hóba, a nagy főágba, pont ennek a közepén akadt meg ez a nagy fa. Ideális haltartó egyben, és tökéletes szerelékrögzítő is. Úgyis ennek a módszernek a lényege, hogy
Csali hal lerakásának vagy rögzítésének pillanatában eldőlt annak a sikere, mert ha jár erre harcsa, akkor lesz kapásunk, ha nem, akkor ennyi volt. Mert ez nem úgy van, hogy 5 percenként majd újra húzzuk, aztán másik helyen rögzítjük. Itt most rögzítjük és várunk, amíg remélhetőleg kapás nem érkezik. Itt is már hozzá van rögzítve a fához egy távtartó zsinór. Belekerült a távtartó zsinórnak a karabinerébe a szakító zsinór. Minden nagyon gyorsan kell csinálni, mert közben folyik a víz. Tehát azért nem egy állóvíz, egy pocsolya, ahol van idő rácsodálkozni mindenre, hogy jaj, de szépen folyik a víz, meg milyen szépen fickánozik a halam. Látszik, hogy segítünk, nagyon komoly gyakorlattal rendelkezik a folyóvízi horgászatban, folyóvízi harcázásban. Nagyon magabiztosan kezelt eszközöket. Zsinór megfeszítése után a bota helyére kerül. Csali hal pedig teszi a dolgát a megfelelő mélységben. Oh. Yes. Very hard. Jó keményre van állítva a fék. Képzel, szinte lehetetlen meghúzni, de azt mondja barátom, hogy a nagy harcsának ez nem ellenfél. Tépni fogja le a zsinort róla. Bár így lenne, bár már látnánk. Na szóval ez a szerelés helyére került, ott megfeszítve, zsinór megfeszítve, jöhet a következő. A lehorgonyzott lakóhajó mellett nagyon jó szolgálatot tesz ez a gumicsónak, ami egy kis benzinmotorral felszerelve nagy mobilitást ad, mind a szerelékek elhelyezésénél, mind a halak fárasztásakor. Jól jön a segítség az erős sodrású folyón. Gábor tartotta a csónakot, míg Hans elkezdte lefúrni a kövek közé a tartókarót. Hans nem fél a kihívásoktól, egyik szereléket jóval fentebb egy kis öbölben helyezte el. Nagyon praktikus, bővíthető ez a tartórendszer. Oda-haza a Dunán ez működne? Ez egy extra magas tartórúd lett, mert van itt egy kőrugany, amely mögé be lett ez a rúd hozva, és a hajónk az ott van a távolban. Szóval e fölött a kőrugany fölött kell elvezetnünk úgy a zsinórunkat, hogy közvetlen kontaktus meg legyen a hajóval, de ugyanakkor a karó is megfelelő pozícióban legyen. Bekerült a 4. végszelék is a helyére, alattunk 3, míg felettünk 1 végszelék van bekötve a part közelébe. Szerintem több, hogyha bekerülne, bár fejenként egyébként 3 darab bottal lehet horgászni, akkor az még nagyobb káoszt okozhatna egy kapitális harcsa a kapása során. Bár nem tudom, mi fog történni, amikor kapás érkezik, csak sejtem, de nagyon kíváncsian várom már azt a pillanatot, amikor erre a csörgő hangra kell akcióba lépni, és megkezdődhet a fárasztás. Szép naplementével köszönt el tőlünk aznapra a Pófolyó. Eljött a harcsák időszaka. A viharfelhők, amelyek a környéket járták, vajon elérnek minket? Nem kellett sokat várnunk arra, hogy kiderüljön, aktívak-e ezen az estén a harcsák. Nem sokkal 9:10 után egyik szakítózsinór elcsattant, megcsörrent a jelző a boton. Yes! Okay. Oké. Alig, hogy sötét lett, már is megjött az első harcsa. Itt van a csónak alatt. Down, down, down. Wow, Yes, yes. ez kemény. And carry it down. Oké. Ezt terhelni kell, különben hülyét csinál belőlem. Illetve ő veszi át az irányítást. A gumicsónakból fárasztva a harcsát folyamatosan koncentrálni kell. Egy rossz mozdulat, és már a vízben találja magát a horgász. A felszerelés extrém erős, nem az lesz a gyenge pont. Carry it down. Okay. Head root. That one. Up. It should. Yeah. A jelzőúszó már itt van előttem.
hal kihasználja a sodrás erejét, menekül lefelé. Make the route in the right side, the boat, the right side. Oké. A kameralámpa fénye hamar összerántotta a környéken élő pár millió rovart. Tovább nem bírom húzni. Itt a gyönyörűség. Go down. Go down. Alulra akadt neki. Nice. Az állcsúcsa a nullánál van. Na nézzük, mekkora vagy kezdésnek. A farokúszójának a vége, bótja, az túlér a 180 cm-en. Ez itt a 185, a közben 183 cm. Majdnem 185, most, hogy kinyújtóztattam. Egy rendkívül intenzív fárasztás végén íme itt van az első Pófolyóból kifogott hatalmas harcsám. Nagyon erős küzdelem volt, de a kőkemény felszereléssel nem volt esélye ennek a szép ragadozónak. Hát kívánhatnék kezdésnek ettől szebbet és nagyobbat? Hát nem. Fantasztikus. Nézzétek, milyen vaskos ez a gyönyörű hal. Mekkora hatalmas pocakja van neki. Rendkívül széles a feje. És nagyon hegyes a fogsora. Talán másfél óra sem telt el az utolsó végszerelék behúzásától számítva, és már is elcsattant, amelyik ezt a szép harcsát adta. Mára is úszott. Dankeschön, Hans! Sehr gerne. Erster Fisch, guter Fisch. Perfekt. Ja. Fogjunk még egy nagyobbat. Let's go! Yes. Felkerült az újabb csalihal, és már ment is vissza a szerelék a vízből kiálló fához. Sok van még ebből az éjszakából, minél hamarabb visszakerül a csali, annál több az esély az újabb harcsára. Ez vastagon csapat munka, tehát itt főleg az éjszaka sötétjében minden kézre szükség van, mert óriási káosz tud kerekedni itt a zsinórok között, ha nem figyelünk egymásra és nem segítjük egymás munkáját. Újra csalisztuk, aztán ugyanoda bevittük. Egyébként ez a hal a megyerben található bedőlt fa mellől érkezett. Nagyon praktikusan van kialakítva ez a horgászcsónak. 6 méter 50 cm a teljes hossza, és ennek a jelentős része, a belső tere, az tulajdonképpen egy hálófülke, amely fölött egy ponyva található, és ez szúnyoghálós, illetve teljesen zárható részeket tartalmaz, így ezáltal teljesen vízmentessé, esőmentessé tehető, hogyha esik az eső, de ugyanakkor meg nem fulladunk meg ebben a rendkívül kellemetlen, füllesztő nyári éjszakában, mert kapunk levegőt, szellőzik. És van itt 3 ágy, ez az ágy Takács Péter operatőr kollégámé, a belső nagy, amelyen én is fekszem, illetve hát mellettem vendéglátom és segítőm, az pedig ez a terület. Kifejezetten kényelmes és komfortos, mindez úgy, hogy a víznek a hátán vagyunk. Itt az újabb éjszakai harcos. És ugyanonnan jött, de durva. Nagyokat rándult a bot vége, megmutatva, hogy a túlsó felén bizony egy szép harcsa próbál menekülni a horogtól.
Ezzel az erős felszereléssel vele lehet kapaszkodni két kézzel nyugodtan a podba. Bírja rendesen. Méltatlankodva vett tudomásul, hogy csónakhoz akarom húzni ebben az erősen sodró vízben. Azt megragadta a zsinort. Nagyon bátor, hogy kesztyű nélkül így ragadja meg a halat. Veszélyes helyen van a horog. Wow. Csónakban az újabb. Szép harcsa. Szép munka volt. Dankeschön! Mattacon az újabb fenséges ragadozó, amely méreteit tekintve kicsit elmarad az előzőtől. Ez a farokúszó végéig mérve szűk 170 cm. Hajnali 2 óra múlt néhány perccel, és íme itt a második gyönyörű harcsa a Pó folyóból ezen az éjszakán. Gyere szépen vissza! A túra során valamennyi harcsa visszanyerte a szabadságát. Hatalmas élmény visszaengedni ezeket a nemes ragadozókat a folyóba. Oké, thank you. Elképesztően rutinos, nagyon gyors és nagyon begyakorlott minden mozdulata segítőmnek. Talán 2:30 lehet, és a végszerelék újra a megfelelő helyen van. Na most, ha valaki évente 300 napot tölt a vízparton, vagy pontosabban a folyó hátán, akkor ilyen elképesztő gyakorlatra tesz szert, mint Hans. Hajnali 2:30-kor még van ereje arra, hogy a csónakot tisztára mossa. A legtöbb ember ilyenkor azt tudja, hogy melyik bolygón van, amikor kapás van. Egy terminátor. És teszi mindezt azért, hogy a lehető legbiztonságosabb legyen a csónakba való beszállás után az ott tartózkodás, hiszen a harcsonyálka az olyan, mint a takony, nem tudok jobb szót találni erre, rendkívül módon csúszik. Ha véletlenül valaki félrelép és beleesik egy ilyen gyorsfolyású folyóba az éjszaka kellős közepén, az nem gyerekjáték. Ez hihetetlen. Alig, hogy visszavittük, helyére tettük ezt a végszereiket, nem telt el 10 perc, és elcsattintott újfent valami. A bot görbülete jelző, hogy nem egy óriás, sőt, talán a környék legkisebb harcsája. Láttam Hanstól, hogy olyan csinált ezt az előbb, igaz, hogy az lényegesen nagyobb méretű harcsa volt, de határozottan megfogva, ez is gond nélkül beemelhető. Horogta megszabadítva. Jó, hát azért a Pó folyóban sem született minden hal 2 méteresnek.
Erre szokták mondani a túravezetők, hogy van remény, van utánpótlás. Ez is egy jó hír. Úgy látom, nem ez lesz az az éjszaka, ahol ki fogjuk magunkat aludni, de hát nem is azért jöttünk, hogy aludjunk, hanem azért, hogy harcsát fogjunk, és keményen dolgozzunk azért, hogy ilyen élményekben legyen részünk. Imádom a hangját. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu Hát mozgalmas éjszakában volt részünk. A fejlámpa már nem kell. Ugye elkezdődött 2 órakor, akkor volt az első kapás. Nem sokra, fél óra múlva jött a következő. Majd a sor zárt egy kisebb példány. Az éjszaka közepén tulajdonképpen. Legrosszabbkor úgy mondom, amikor az ember a másik oldalra fordulna. Így az alvásunk az nem volt 100%-os, de hát nem is azért jöttünk, ezt már mondtam korábban. De nagyon boldog vagyok, hogy már az első éjszaka megtapasztalhattam, milyen az eredményes pón történő spanolós szakítós harcsahorgászat. Most véget ért ez már, ugyanis itt alapvetően a horgászat érdemi része az éjszaka zajlik. Hans mondta, hogy maradhatunk nappal is, de totál felesleges. A kapások azok az éjszaka kellős közepén történnek. Most kiveszük a végszelékeket, de mielőtt ez megtörténne, megmutatom pontosan, hogy miről is szól ez a spanolós szakítós módszer. Nyilván azok, akik gyakorlott harcsahorgászok, azoknak már újat ezzel nem tudok mutatni, de nagyon sokan nézik olyanok is, akik szeretnének ezzel a módszerrel még jobban megismerkedni, és számukra nem tökéletesen egyértelmű, hogy miért is kell ezeket a botokat mondjuk ennyire feszesen tartani, illetve ha megnézitek, itt most van 4 bevetett végszelék, összesen 5 került be a vízbe, ebből 3 végszelék zsinórja a vízfelszín felett van, míg a 4. az pedig le a vízbe mutat. Na, az egy igazán érdekes végszelék, ugyanis ott egy speciális nehezített, kővel lesúlyozott végszelék van, amelynek a végén természetesen ott fickándozik az élő kishal. Itt kapás most kizárólag egyetlen egy helyről érkezett, az pedig a fa ágához kötött végszelék volt. Mind a 3 harcs onnan jött. Ugye az elején, amikor elhelyeztük, leraktuk a csalihalakat, akkor elmondtam, hogy itt eldőlt a dolog. Ha jó helyre tettük, lesz kapás, hanem akkor nem. Itt menet közben nincs már varia. Jó, hogy találtunk egy olyan helyet, amely adott halat, miközben, hogyha ránézek a vízre, a csalihalak túlságosan nincsenek távol egymástól, tehát a sikeres helytől a következő csalihal az maximum 10 méterre, az azt követő attól körülbelül maximum 30 méterre található, tehát azért ezek a nagytestű ragadozók tudtak volna úszni, vagy el tudtak volna arra a környékre is menni, de mégsem mentek. Viszont pont azzal, hogy a zsinórok a levegőben lógnak, a víz fölött vannak, így a különböző végszelékek, ha kapásra nem zavarják egymást. A szerelék első és leglátványosabb része ez a nagyméretű úszó, ami igazából csak azt a szerepet tölti be, hogy látszódjon, hogy a szerelék hol van elhelyezve, hiszen nem úszik a vízen, nincs csali megtartó szerepe. És akkor itt van a dolog érdemi része, ugye ez egy távtartó zsinór,
amely vége a karóhoz van kötve, ezzel van beállítva, hogy milyen távolságra engedjük el a parttól, vagy milyen területen kerüljön végül felkínálásra a csalihal, és amikor jön a harcsa, ugye azért szakítós, spanolós módszer ez, mert amikor ráharap a kis halra, amikor megfogja azt, akkor ezt el kell, hogy szakítsa. Na most olyan erővel kap a harcsa, hogy ezt képes elszakítani. Ilyenkor szabaddá válik a szerelék, ugye ez leválik róla elsőként, ez belepottyan a vízbe, és megkezdődik a fárasztás. És ha lejjebb megyek, akkor látni fogjátok, hogy a fonozsinór végén van egy vastag, 1 mm-es fluorokarbon előtétzsinór, egy 200 g-os ólom, és ugye itt a csefaló csalihal. És mivel a harcsa általában alulról támad, ezért nagyon fontos, hogy alul is legyen egy olyan horog, amellyel megakaszthatjuk a harcsát. Jól látható volt, hogy a kifogott 3 harcsám mindegyike a 3 ágú horgon akadt fenn. Jól látható, hogy a kötések mindegyike egy ilyen kötésvédő műanyag csővel van lebiztosítva még, de ennek nem csak kötésvédő szerepe van, hanem tulajdonképpen megpróbálja letakarni a fémet, a horgot amennyire csak lehet, hogy abból a harcsa minél kevesebbet érzékeljen, és ha tovább megyek, az ólom sem hétköznapi ólom, hanem egy olyan ólom, amely zsugorcsővel van beborítva, ezzel is a fémet teljes mértékben eltakarva. És ugye itt a csefaló csalihal. Természetesen mindent eltávolítunk, amely a harcsahorgászathoz kellett, tehát így ezek a távtartó rudak, amelyek a kövezésbe voltak belefúrva, ezek sem maradhatnak itt. Még akkor is, hogyha legközelebb majd ugyanígy fogunk próbálkozni, tehát minden nyomát el kell annak tüntetni, amely ehhez a módszerhez szükségeltetett. A harcsa kalandom a Pó folyón a mai nap folyamán a csapat másik tagjával, Ulival folytatódik. Az ő segítségével a vertikális harcsahorgászatba, valamint a pergető horgászatba fogok betekintést nyerni. Ezzel a csónakkal fogok vízre szállni. Hi, Uli! Hi, Gabor! Nice to meet you! Nice to meet you too. What are you doing? Today, in the afternoon, we go live scope fishing with worms, and in the night we try to get spin fishing. What is this? These are night crawlers, Canadian night crawlers, and for pelagic fishing, it's one of the best baits. Brutál mennyiségű glisztát fűzött fel a 2 darab 3 ágú horogra. Bocs, alul egy 1 ágú horog van, csak annyira telefűzte glisztával, hogy nem vettem észre. Fölül 3 ágú horog van. Ez ugye nem hagyományos földi gliszta, hanem kanadai gliszta. Magyarországon is kapható, nagyon népszerű, szép, nagy húsos gliszta, ami harmadglisztánkhoz hasonlít talán a legjobban, amit időnként lehet szedni. Hát ez általában az egyik legeredményesebb csali, amikor vertikálisan kell a harcsát kapásra ingerelni. Ez a folyó, ahol a csónak most parkol, ez nem a Pó folyó, ez annak egy mellékfolyója, az Olio folyó, és alattunk mindegy 500 méterre torkollik bele a Póba. A torkolati rész egyébként az egyik legjobb rész, valószínűleg ott is próbálkozni fogunk majd, ahogy mondta Uli, de érdekesség a dolognak még az, hogy már az éjszaka folyamán elkezdett esni az eső, és ennek a folyónak a vízgyűjtő területén komoly mennyiségű csapadék hullott, amely meg is látszik egyébként a gyors folyásán és a felzavarosodott vizén. De érdekes módon a Pót ez még nem érinti, meglátjuk, hogy mit hoz ez, mit tartogat ez számunkra. Uli rutinosan kormányozta hajónkat lefelé az Olio folyón a Pó irányába. Csalókának tűnik ez a folyó, de ahogy kapitányunk elmondta, van, ahol csupán 50-60 cm a víz mélysége, így nagyon észnél kell lenni, merre haladunk hajónkkal. Milyen kis bástyákat hozott létre a víz, szépen lemossa. A torkolatnál jól látszik, mennyivel koszosabb, zavarosabb már az esőzés miatt az Olio vize. Óriási homokpadok jelezték,
Az aszály ezt a térséget sem kíméli a nyár folyamán. Ahogy kellően mély víz volt a hajónk alatt, a kapitányunk felgyorsította a hajót, és már haladtunk is az újabb horgászterület felé. Feszült várakozás következett, több területet is megnéztünk, mire jelentkezett az első harcsa. Yes, you have it, you have it, you have it, you have it, you have it. Oh. It's going off. Oh. No, it is. This one like that. Okay. Ezt sikerült megakasztani. Hirtelen a sejemből feltűnt egyébként. Ügyesen sikerült az óra elé tenni a csalit. Érdekes, hogy elsőre, amikor árabolt, amikor elkapta a csalit, akkor olyan volt, mintha nem akadt volna, mintha elment volna. Megkönnyebbült a bot, majd hirtelen újra elnehezedett. Lehet, hogy kétszer nyúlt neki oda. Mekkorákat ráver a zsinórra. Ez jó hal. Ez kemény harcos. Ezzel a rendkívül rugalmas, de ugyanakkor erős bottal, multiplikátor orsóval és vastag, fonott főzsinórral kellőképpen lehet uralni a halat, miközben ez nem 5 kilós, az 100%. Hú, mekkora hatalmas buborékokat nyomott már ki magából. Ez a módszer nem ismeretlen az otthoni harcsahorgászok számára sem, hiszen a kutyogatás során is hasonlóképpen vertikális technikával veszük üldözőbe a harcsát. Kérdeztük a vendéglátónkat, itt a szép harcsa, hogy miért nem kutyogatunk, és azt mondja, hogy itt már menekült tőle a harcsa. Ez szép, ez másfél méter felett van. De szép foltos vagy, babám. Oké, babám. De bár meg vagy. Mind a két kezem benne van a szájában, a megfelelő pozícióban. Az volt az érzésem, miközben ezt a halat fárasztottam, hogy a Pó folyó befogadott. Viccesen mindig azt mondtuk otthon, amikor valakinek egy sikeres horgászata volt, hogy na, ez a víz is téged befogadott. Ez a második horgásznapom, és nem sokkal azután, hogy elkezdtük ezt a fajta horgászatot, hát íme, itt van ez a szép hal. Persze tudom, mondjátok, hogy most könnyű, mert a legprofibb segítő az, aki hozzásegít egy ilyen szép hal megfogásához, de számos alkalommal elmondtam, amikor jöttünk befelé, ez horgászat. Hiába látunk halat, hiába találjuk meg, ha nem tudjuk kapásra bírni, akkor cseszhetjük az egészet. És hiába a sok-sok év tapasztalata, bizony kapás nélkül megúszhatjuk. De ez nem így történt, mert már is itt van a kezemben egy 170 cm feletti gyönyörű szép harcsa, vertikális módszerrel megfogva. Thank you, Uli. No problem. Perfect start. Yes, I think so. Now we look for big one. Okay, let's go. Ez a módszer tulajdonképpen egy rendkívül egyszerű, letisztult, de annál hatékonyabb harcsafogó módszer, amelynek a lelke a modern technika. A LiveScope segítségével megpróbáljuk megkeresni a harcsákat, és a csalit, amely ugye, mint mutattam már, egy nagy csokor giliszta, megpróbálom úgy az orra elé letenni, hogy azt végül bekapja. Itt egy hatalmas. Itt van, látom a harcsát a kijelzőn. No, goes away. Ahogy fordulódik. De és akkor itt jön persze az, amit már oly sok filmemben elmondtam,
Oly sok embertől hallottam. Persze, hát ez a leghülyébb is tud fogni, hiszen hát itt van, oda kell az órára lógatni, aztán meg kell fogni. Meg kell próbálni. Ide kell jönni, vagy az adott vízterületen be kell lógatni, aztán majd meglátjátok azt, hogy mennyire nem egyszerű ez. Itt az olmom, alatta a csali, és a harcsa itt úszik el. A szívem majd kullott a helyéből. A dolgot nehezíti az, hogy van konkurens hal, amely erre a csalira pályázik. Az olasz vizekben is felelhető csatorna harcsa. Hát a móság az mérhetetlen. Őt nem kellett győzködni, hogy felvegye a csalit. Rárágta magát a hatalmas horogra. Na, megmenekülsz, viszont el a szabadságodat. És persze jön a kérdés, hogy miért gilisztával, miért nem hallal, vagy bármilyen más cuccal. They make a good action under the water. They are moving, they are pumping. If you have something silence, no, and the catfish smell them good. They take not because they are hungry, because the movement. They react on the bait in front of them. Uli szerint azért a legjobb csali ez, mert ezt akkor is megeszi a hal, a harcsa, hogyha nem éhes. Ellentétben az élő csali hallal, amit csak akkor támad meg, hogyha valóban éhes. Ez egy olyan csábító, izgő, mozgó, hatalmas nagy mócsing, mint egy polip, amely minden időszakban tulajdonképpen támadásra ösztönzi a harcsát, hogyha jó pozícióban, pont az óra előtt van felkínálva. Nagyon fontos ezért a modern technika, nagyon fontos, hogy precízen tényleg pont az óra elé legyen téve, mert nem fog utána menni, ez csak akkor fogja megenni, hogyha pont ott van az óra előtt. Elképesztően látványos ennek a nagy gilisztacsokornak a vízben történő mozgása, de bármennyire is csábító, bármennyire is látványos, bármennyire is ingerlő, időnként nagy évben elkerülik a halak. Úgy elmennek mellette, mint hogyha nem is lenne ott. Bármennyire is egyszerűnek tűnik ez, nem szabad elfelejteni, hogy harcsa az ellenfelünk. Vizeink legnagyobbra megnövő ragadozója. Pont azért tud ilyen nagyra megnőni, mert el tudja kerülni a ráleselkedő veszélyeket. Mintha egy hatodik érzék kapcsolna fel bennük, hogy valamiért gyanús a felkínált csali, és elfordulva továbbállnak. A horgászban meg felvillannak a kérdések, hogy miért? Miért? De mégis miért? Itt az újabb. Azért eltelt, mint az öltözékből is látszódik, egy 2 óra hossza, mire sikerült újabb harcsát horogra csalni. És nem tudom, hogy hány harcsát sikerült már becserkészni. Aztán oda mentek, megnézték, elmentek. Nem egyszerű játék ez, de a kitartó horgászat mindig kifizetődik, és ha jól csináljuk, akkor előbb-utóbb egy szép harcsában testesedik ki. És egy újabb nagy bajszú küzd a horgomon. Hatalmas buborékokat nyomott már ki magából. Szép fordulás volt. Hú, ez nem túl jó akadt. Ez nem olyan csúnya nagy, mint az előző, de legalább könnyen megtartani. Már amennyire. Egy ilyen közel 20 kilós harcsát. Most, hogy teljesen bestétedett, befejeződött a vertikális harcsahorgászat, és áttértünk pergető módszerre. Kezdésnek egy sekély homokpadon próbálkozunk. Itt a vízminőség szerintem nem lehet több
50 cm-nél, de maximum 1 méter, és a mederből ide kihúzódtak a csefalók, kihúzódtak a tengeri pérek, de olyan mennyiségben, hogy minden pillanatban ugrik előttünk, mellettünk, mögöttünk egy-egy példány, és hát nyilván, mivel ez a harcsának az első számú kedvenc tápláléka, véletlenül követni fogják őket. Itt próbálkozunk különböző wobblerekkel, most elsőként egy Rapala J13 került fel a kapocsba. Világítást lekapcsolom, mert zavarja a tengeri péreket. Az egyik majdnem beugrott a csónakba, és nem biztos, hogy szerencsés az, hogy folyamatosan látnak és érzékelnek minket. Ez nincs jó hatással a harcsákra sem. Hadd tegyék a dolgokat, szépen közéjük, sodródunk, aztán hát ha a rájuk pályázó harcsák közül egyet le tudunk tartóztatni. Halljátok ezt a zajt? Folyamatosan, minden pillanatban, minden másodpercben ugrik körülöttünk a hal. Csefalók milliónyi példánya vesz körül minket. Fölfoghatatlan mennyiségű hal úszott fel a tengerből ide, ebben az időszakban. Megkérdeztem Ulit, hogy miért van itt ilyen mennyiségben, és majdnem beugrott a csónakba, ezekből a tengeri pérekből. Meg is érkezett. Erről beszéltem. Szóval róla beszéltem. És azért vannak ilyen óriási tömegben most ebben az időszakban, azért úsztak fel több száz kilométerre a torkolattól, a tengerből ide, mert itt ívnak. Ebben az időszakban van az ívás időszakuk, és ezért vannak ilyen óriási tömegben. Ha már Olaszországban jár az ember, van valami, amit egyszerűen nem hagyhat ki. A pizza. A szomszéd kisvárosban találtunk egy hangulatos kis éttermet, ahová többször is ellátogattunk ebédelni. Buongiorno. A pizza választék magáért beszélt. Nem csupán ételez, hanem hagyomány, szenvedély és művészet egyetlen tányéron. És mi bizony nem álltunk ellen a kísértésnek. A vékony, ropogós tészta, a napérlelte paradicsom selymes szósza, a friss bazsalikom illata és az olvadó mozzarella a sonkával és gombával minden falatban az igazi Itália ízeit rejti. Basilico. Mindezt hagyományos fatüzelésű kemencében sütötték ropogósra, alig 1-2 perc alatt. Friss, gőzörgő, tradicionális olasz pizza. Jó étvágyat hozzá! Ha már Olaszország, akkor egyértelmű, hogy kipróbáljuk a helyi pizzát. Nem először vagyunk már itt, fantasztikus. Szuper vékony, nagyon finom és ropogós. Gyönyörű munka. Istenik. Nem könnyű műfaj az éjszakai halcsapergetés, miközben tegnap boldogan és büszkén mondtam azt, hogy a Pófolyó befogadott és a kincseivel megajándékozott, de sajnos az éjszakai halcsapergetés az eredmény nélkül telt el, úgyhogy túravezetőm, Uli is folyamatosan próbálkozott és dobált. Én úgy szintén, de mindketten egyetlen egy értékelhető kapás nélkül úsztuk meg az éjszakai kalandot.
De hát talán ez logikus és érthető is, ha belegondolok abba, hogy mi történt körülöttünk. Több millió tengeri pér úszkált, ugrándozott minden irányban. Ez ugye a csemegéje, a legvágyottabb zsákmánya a harcsának. Miért pont ez a kicsi 13 cm-es wobbler kellett volna neki? Bármennyire ügyesen is vezettük, bizony érintetlenül maradt. Pedig nagyon szerettem volna élőben, akció közben kipróbálni ezt a horgászbotot, amely ismerős lehet a szemfüles nézőknek, ugyanis a Legendás harcsás vizeken című filmsorozatom 10. részében, a Dunai harcsavadászat epizódjában, amikor Diós Lacival horgáztam, ezzel a bottal pergettem, ezt a botot Lacitól kaptam. Na most túravezetőm Uli rendkívül készséges és segítőkész, és mondta, hogy nyugodtan használjam, próbáljam az ő pergetőbotját. Na most természetesen az is egy baromi jó horgászbot, nagyon erős, rugalmas, de lényegesen nehezebb, mint ez. És amikor befejeztem a horgászatot, majd kezembe vettem az ő horgászbotját, azt úgy éreztem, mintha kiesne a kezemből, annyira nehéz volt ehhez a horgászbothoz és Orsóhoz képest. Teljes mértékben osztom azt, amit korábban Laci mondott, hogy néhány oroszta pergetés után nem 10-20-30 g, hanem 1-2 g is már fájdalmasan soknak fog bizonyulni, ha az pluszba jelentkezik. Szóval nagyon nem mindegy, hogy mennyi az össztömege a horgászbotnak és az Orsónak egy folyamatos aktív horgászat során, miközben nyilvánvaló ennek a botnak kellően erősnek, rugalmasnak kell lenni, hiszen itt akár egy 100 kg-os vagy afeletti harcsra is ráakadhat, amely során megmutathatja, mire képes. Ez a felszerelés biztosra veszem, hogy itt is helytállna, de az éles tesztje még várat magára. Megérkezett közben segítőm, túravezetőm Uli, akivel a mai napi horgászatra készülünk. Most előbb megyünk a vízre, újfent a vertikális horgászattal indítjuk a napot, és ha még marad erő, akkor az éjszakába belepróbálunk és pergetünk. Ez egyébként a szálláshelyünk, egy nagyon-nagyon szép, autentikus környezetben vagyunk, amely valamikor egy gazdasági épület, egy major volt. Nagyon szépen felújították, szinte eredeti pompájában megőrizték. Ez a bázishelyünk, innen indulunk nap mint nap a vízre, innen indulunk horgászni. Hi, Juli! Hi, Gabba! Let's go fishing? Let's go fishing! Oké. Összedem a cuccaimat, aztán mehetünk is. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. Túlságosan sok cuccot nem lehet magunkkal vinni, hiszen csónakból horgászunk, úgyhogy ennyi pont elegendő. Az Olió folyó szintje tovább emelkedett. Hopp, eltűnt a túlparti homokpad is. Az áradás vajon jó lesz a harcsáknak? Aktívak lesznek ezen a napon a kapitális méretűek? Jó helyen csorgunk majd a hajónkkal? Kereszteszi utunkat egy-egy nagy példány. Tucatnyi kérdés kavargott bennünk hajózás közben. Yeah, this is baby. So 1 meter. And you don't go up. Ennek a módszernek az előnye az, hogy meg tudjuk
szinte méterre, vagy centiméterre pontosan mondani azt is, hogy mekkora az a hal, amely a szonár képernyőjén látható, hiszen a méteres beosztásnak köszönhetően könnyedén látszik a hal mérete is. És megmondom őszintén, hogy amikor megláttam ezt alatt a szonár képernyőjén, és láttam, hogy úszik a csalin felé, akkor megpróbáltam elhúzni előle, de nem tudtam, nem voltam olyan gyors, hogy el ne kapja. Mert ez nem egy nagy hal, ez maximum 1 méter hosszúságú. Ő egy 100-110 cm hosszúságú, 6-7 kg súlyú harcsa, ami bármilyen furcsa, egy kicsinek számít. Hát otthon azért örülünk, amikor ekkorát fogunk. Folyóvízi horgászatok során átértékelődnek a méretek ezen a vízterületen. Ez gyors volt. Hadd mutassak egy érdekes dolgot, ezt most vettük észre. Mi magyarok azért mindenhol otthagyjuk a kézjegyünket vagy a nyomunkat, akár pozitív, akár negatív értelemben, de most maradjunk a pozitív dolgoknál. A csónak, amiben ülünk, az egy magyar gyártmányú csónak, az Omega Plast cég gyártmánya. Itt van a táblájuk a csónakban. Horgásztunk már sok extrém helyen a világban, de amit mára tartogatott horgásztúra vezetőnk, Uli, az biztos, hogy dobogós helyen lenne a listán. A Pó folyón átívelő hidak lábait kezdtük el vallatni csaliainkkal. Azok pillérei mellett elcsorogva próbáltuk meg onnan kicsalogatni az ott rejtőzködő ragadozókat. Feszült pillanatok ezek. Uli fogja kézzel a hidat, csali a mélyben. Itt van a híd lába mellett. A környéken harcsák vadásznak. Jól látszanak a szonár kijelzőjén. No. Uff. Elment. Ez egy valóban hatalmas harcsa, mondta Uli. Pont ide passzoló mondás. A hídon akkor kell átmenni, amikor odaérünk. Na jó, de mi fog történni, ha halat akasztunk? Bármikor halat sikerülnek, aztán ez impresszív volna. A kérdésre hamarabb megkaptuk a választ, mint gondoltuk volna. Die have it now. Yes, it's a big fish. Really big fish. Really big fish. Don't want. Let it open. Let it open. Let it open. Olyan erővel húzta a zsinort a harcsa, hogy esélytelen volt elfordítani a híd irányába. Tudom jobban? Okay, now on the top. A csónak orrára kiállva talán van esély megfordítani a harcsát. De ez megállíthatatlanul úszott befelé. Elszakadt. Puh. Ez elment. Ez hatalmas hal volt. De hát mit lehet volna csinálni? Itt a híd lábai között sikerült megakasztani egy óriási halat. When you reach it, okay, when he turns before, then we get him. Ennyi maradt az előző akcióból. Elszakadt a vastagfonott főzsinór. Baromi bosszantó. Javasolta Uli, hogy jöjjünk feljebb. A terapi hely az csak kicsi harcsákat rejtett, mint láttátok, a korábbi halat. És azt mondta, hogy itt a híd lába környékén itt mindig van néhány nagytestű harcsa. Láttunk is jó párat, de eddig mindegyik elkerülte a horgomat, hiába próbáltam ügyesen pont az óra elé tenni. Meglátták, elfordultak. Ez volt az első, ami elé sikerült úgy letenni,
hogy az bizony azonnal szinte rá is kaffantott. Utána kezdődött az ügyetlenkedés, idézőbe téve az ügyetlenkedést, hát most itt próbáltam a csónak alatt úgy elvezetni, hogy ne törje el a botot, ne feszítse neki. Akkor utána javasolta Uli, hogy kapcsoljam ki az orsót teljesen, hadd menjen. Nem bírtam megnyomni az orsónak a gombját, nem bírtam a zsinort szabaddá tenni, annyira erősen feszítette és húzta, miközben próbáltam ügyelni arra is, hogy tényleg nehogy úgy feszítse meg a botot, nehogy Isten eltörje. Na mindegy, ennek a vége az lett, hogy persze visszament a híd lábai közé, ahol ugye rengeteg akadó van, beton, vas, bármi, az meg elreszelte, elvágta a zsinort. Szinte biztos, hogy életem egyik legnagyobb harcsája volt a horgomon. Baromi bosszús vagyok, de hát mit lehet ilyenkor csinálni, ilyen nehéz terepen? Ahogy mondta Uli, nothing, semmit. Ez van, ilyen a horgászat. Sajnos ez az előző hal elvesztése remek apropó arra, hogy megmutassuk, hogy milyen végszeléket használunk. A főzsinór az 0,33 mm átmérőjű, míg a horogelőke az pedig kereken 1 mm. Ezt köti össze Uli. Egy nagyon jó kis csomót használ egyébként ehhez. Garantáltan stabil, jó néhány menettel rögzítette, majd a zsinort visszabújtatva több szálon szintén rögzíti. Nagyon szép, stabil csomó lett. All bright knot, and it's for thin braid and thick braid. Ennek a végében benne van egy csapágyas forgó, amely egy ilyen nagyon spéci karabiner található, amelybe belakasztva bármit, ezzel a spirállal lehet rögzíteni. Biztos, hogy nem ez lesz a szerelés gyenge pontja. Nagyon jól néz ki ez a kapocs. Ebbe került belakasztásra a 250 g súlyú ólomnehezék, amelyet 2 gumigolyó vesz alul-felül körbe, ezek ütköztetik meg, és ennek a végében egy újabb nagyméretű csapágyas forgó és egy jó erős karabiner található. Az előbb rosszul mondtam, a horogelők az ebbe kerül belakasztásra, ez még tulajdonképpen csak az átmeneti részt képezi. Ugyanebből az 1 mm vastagságú átmeneti fonódzsinórból került megkötésre a horogelőke is, amelynek a végfüle a karabinerbe lett belakasztva. Ennek a hosszúsága kb. 50 cm, és ezen, mint látható, 2 darab horog van, egy 3 ágú és egy baromi stabil, erős, egyágú horog a végén. A kettő közötti távolság 10 cm, erre kerül felfűzésre a giliszta. Hatalmas méretű csokor került fel a kanadai gilisztákból a nagy horgokra. Horog áganként 4-5 szál, összesen csaknem 25 szál giliszta alkotta a tenyérnyi csalit. Mit lehet ilyenkor csinálni? Koncentrálni, nem feladni, tovább horgászni, mert bármelyik pillanatban megjelenhet a horgaink mellett egy újabb kapitális hal. A helyek tökéletesen adottak voltak ehhez. Újabb hidak, pillérsorok mellett haladtunk el, nézegetve, próbálgatva, lakik-e a közelben kapitális harcsa. Ilyen fennakadt uszadékok alá soha nem szabad bemenni, bármennyire is csalogató a hely adottsága. Hiába tudjuk biztosan, hogy lakik alatt a harcsa. Tartani kell a biztonsági távolságot, mert ha leszakad ez a fa rengeteg, menthetetlenül maga alá temet minket. A rozsdás hídpillérek vajon nem vágják el a zsinórunkat megint? A kapás, ami a mélyből tört elő, olyan erős volt, hogy a botot neki csapta a hajó peremének. In the life. Itt volt meg egy óriási. Most meg elvágta a szonártartó. Ó, Istenem!
Ez nem az én napom. Van, amikor úgy érzi az ember, hogy minden összejön, és van, amikor úgy érzi, hogy semmi. Na most ez a nap ez úgy néz ki eddig egy ilyen nap, amikor úgy érzem, hogy ez nem az én napom, ahogy az előbb is mondtam. Mi történt most? Ugyanaz, mint tavaly nyáron a Balatonon, amikor hosszú fárasztás után egy hatalmas balatoni harcsát próbált Nagy Gábor barátom megszákolni, majd olyan szerencsétlen módon ugrott ki a merítőből, hogy a szonártartóra rátekerett a zsinór, és persze elszakadt. Na most ugyanezt történt itt is a bevágás pillanatában. Egyébként ilyen szempontból rossz helyen vagyok, mert egyszerűen nagyon kicsi a mozgásterem, tehát nem tudok odalépni, nem tudok átlépni ezen a területen. Próbálom ugye ebből a szögből elhúzni a rövid bottal a halat, de hát egyszerűen lehetetlen volt, mert a bevágás pillanatában a botnak a spicce ott maradt. Tehát itt nem volt esély arra, hogy mozdítsak rajta, egy centimétert nem tudtam rajta mozdítani, és ráadásul ugye azonnal betört a csónak alá, ugye a hídláb ott volt mellettünk, és ahogy betört a csónak alá, akkor azonnal rátekerte magát, vagy hozzáért a főzsinór a szonártartónak a karjához, rúdjához, aminek az eredményét láttátok. Persze próbált úgy segíteni és távol tartani a zsinort, de mindez annyira gyorsan történt, hogy ezt lehetetlen 20 másodperc alatt reagálni, mert körülbelül annyi volt a fárasztás idő. És azt mondja Uli, ez még nagyobb volt, mint az előző. Hát mondom, ilyen nincs. Ez legalább 250-260 cm volt a szonár képernyő alapján, ami a horogra akadt, majd rövid időn belül távozott. A horgászat már csak ilyen, de nem adjuk föl, csináljuk tovább. Két elveszített hatalmas harcsa. Nehéz ilyenkor tovább horgászni. Nehéz nem feladni. De a Pó olyan folyó, amiben minden egyes percben benne van, hogy új esélyt ad. Már jócskán besötétedett, amikor újabb vehemens kapásra vághatott be Gábor. Hát ilyet se láttam még. Beúszott a csónak alá ez a harcsa, és a csónak alatt lebegett, és kísért minket. Mindössze 2 méterrel a csónak alatt. It comes this way, then go to the tip of the boat. Oké. Egészen fel kellett húznom a csalit a csónak alá 2 méterre, rá is kapfantott. Ilyet. Mint látjátok, már teljesen besötétedett. Eljöttünk a hídlábaktól, elég volt belőle, és visszafelé menet a kikötő felé. Uli még mondta, hogy van egy hely, amit javasol, hogy álljunk meg, próbáljunk meg. Hát, ha lesz rajta hal. És lám, még maradt itt egy. Most próbáltam mindenre figyelni, csónaktól elvezetni, szonártartótól elvezetni, ne akadhasson bele semmibe. Majd utána gyorsan átjönni ide a csónakórára, ahonnan lehet biztonságosan fárasztani. Közelít a felszínhez. Itt a szép harcsa. Majdnem megvoltál. Te már meg vagy. Hol a másik dolog, oké. Ó, de szép vagy. Itt az esti meglepetés. A vertikális horgászat utolsó hala a mai nap folyamán, ez garantált. Méretét tekintve szerintem megközelíti, vagy körülbelül akkora, mint a legelső, legnagyobb 180 cm feletti harcsám. Nagy küzdelem, nagyszerű csata volt. És azt gondolom, hogy méltó befejezés a mai napnak. Persze olyan keserédes ez a dolog, de hát egyszer nyerünk, egyszer pedig tanulunk. A horgászat már csak ilyen.
Uri, thank you very much. No problem. It was a great day. And a great finish. Great finish, yes. Van az a mondás, hogy az élet egárra játszik. Az előző nap elveszített 2 óriási harcsán keseregve, többször végig gondoltam, hogy mit lehetett, vagy mit kellett volna csinálni, de hát ez már múlt idő. Szóval persze nyilván az ember a saját hibáiból, ha tud tanulni, akkor azt a következő alkalommal már tudja kamatoztatni, de vannak bizonyos helyzetek, amelyek azt gondolom, hogy elkerülhetetlenek, vagy kivéthetetlenek. Talán ilyen volt az előző 2 óriási harcsa elvesztése is, de újfentől magam ismétlem, kár ezen már keseregni, tovább kell lépni, és a következő horgászatokra kell koncentrálni, és az ember a vízparton van, ha kellően szerencsés és kitartó, akkor bizony az élet visszaadhatja egyik pillanatról másikra azt, amit korábban elvett. Tegnap este újfent Hánszal szálltunk vízre, és ugyanazzal a szakítós, spannolós, harcsázó technikával horgáztunk ugyanazon a helyen, ahol az első nap is. Időközben annyi változott, hogy a környező régiókban elég jelentős mennyiségű eső esett le, és már nem csak a Pó mellékfolyói, hanem a Pó is megáradt, bezavarosodott, és a folyása felgyorsult. Közel 1 métert áradt egyébként 2 nap alatt a Pó vízszintje, és a további érdekesség a dolognak, hogy ha valami jó esélyt kínál a harcsafogásra, az nem más, mint a betörő hidegfront, az időjárás változás, és ezzel együtt az emelkedő folyóvízszint. Nem volt kérdés, hogy ha most nem fogunk nagy harcsát, akkor soha. Villámok cikáztak az éjszaka sötétjében a felhők között. Hans és Gábor késő estig beszélgettek a folyóvízi harcsázásról, amelyet a fa mellé kötött szerelékjelzése szakított félbe. Itt a hal. Itt a nagy harcsa. Itt van. Gyerünk a csorokba. Ja. Oké. Belement a fába. Kijött. Ezt a fa mellől sikerült újfent horogra csalni. És először benne volt a fában, de sikerült úgy tűnik kihúzni. Ebben segít nekem most a sodrás is. A néhány nappal ezelőtt még jó 1 méterre ágaskodó fa, alig látszik a vízből. Áradt a víz. Ja. Oké. Ez komoly hal. Irgalmatlanul megerősödött a sodrás, megáradt a Pófolyó. De valamikor éreztük, hogy az áradó víz, a megváltozott körülmények kell, hogy tartogassanak még egy nagy halat nekünk. A kapitális ellenfél játszik könnyedséggel tépte lefele a zsinórt az orsóról az erős fék ellenére is. A vízig hajló botspicc mutatta, ez bizony az a hal, amiért Olaszországba jöttünk. Ez komoly. Már egészen közel járt a felszínhez a harcsa, amikor egy nekirugaszkodással húzta vissza a korábban felcsévélt zsinórt. Ilyen erős hallal még nem küzdöttem, mióta itt vagyok. Ezt a baromi erős botot könnyedén görbítgeti. Le kell venni az úszót.
Van már a csónaknál lett. Az eddig legnagyobb. Ez tuti biztos. Oké. Ez biztos, hogy 2 méter fölött van. Ez 100%. Most átvette a botot Hans. És én fogom beemelni. Hú, az egyágóra elég rossz helyen van. De hát kockázat nélkül nincs élet. Gyere csak közelebb. Hú, mekkora fejed van. Mint egy lavor. Azt a mindenségét. Megpróbálom úgy fordítani, hogy jó legyen. Oké. Ez már oké. Most már megvan. Stabil a fogás. Mind a 2 kezem benne a szájába. Óriási a feje. Hú, óriási a hal. Oké. Eltávolítjuk a horgot. És akkor most jön be a csónakba. Úristen, milyen nehéz. Alig fér be a csónakba. Hát ez baromi nagy. Itt a feje, itt a vastag teste, és a csónakból kilóg a farka. Hans! Yes. Give me 5. Yes. Megfogtuk, baszki. Bekövetkezett az, amit a legmerészebb álmaimban sem hittem volna. A mai nap folyamán még sikerült egy igazi folyóvízi szörnyet kifogni, amelynek a teljes hossza a farokúszó végéig meghaladja a 230 cm-t. A faroktőig 215 cm, de ugye harcsát azt általában teljes hosszban mérik, 230 cm. Hát ilyet. Istenem, valószínűleg a legsúlyosabb harcsa, amit valaha életemben megfoghattam. Korábban már mondtam, hogy a legnagyobb harcsam az 242 cm volt. Azt megmértük, azt túlhaton fogtam, 73 kg volt. Ez tuti úristen, hogy attól nehezebb. Nagyon vaskos. Nézzétek ezt az óriási vastag fejét. Hát ez mint egy lavor. Ez elképesztő. Hatalmas mellúszói vannak, nagyobb, mint a tenyerem, eltűnik mögött a tenyerem. És ezt a bendőt, ezt a vastagságot nézzétek. Arányosan vaskos, erős hal. Hát nyilván folyóvízben, ami ilyen nagyra meg tud nőni, annak sok táplálék kell, és ezt a pó meg is adja számára, hogy ilyen igazi kifejlett óriás hím példány legyen belőle. Hans, what do you think? How many kilos? 90. 90? Yes. 90 kiló? Úristen. Ez tényleg nagyon nagy. Várjál. Isten, szóval látszódik így látszódik a teljes vastagsága. It's too big. It's very big. Azt a mindenségét. Perfect. Hihetetlen nehéz. Hát ez a rész biztos, hogy van 50 km, amit én tartok most, agyonnyom, mint egy cementes zsák. Annyira nehéz. A feje, ez a hatalmas bendője. Jaj, szépen lassan lerakom, mert agyonnyom. Oh. Hú. Köszönöm szépen, öreg. Köszönöm szépen, hogy megfoghattalak. Leírhatatlan, szavakkal nehezen kifejezhető az élmény, amit egy ekkora hal fárasztása, legyőzése, majd visszaengedése ad a horgásznak.
Yes. Dankeschön, dankeschön. Yes. Megcsináltuk. Megfogtuk az óriást. Perfect. Perfect. Yes. Közben falatozom a jól megérdemelt jutalmamat, imádom a görög dinnyét. Szóval miután megfogtam és visszaengedtem ezt a kapitális méretű, hatalmas harcsát, úgy éreztem, hogy meg vagyok. Nem titkolt célom, vágyam az volt, hogy legalább egy darab 2 méter feletti harcsát tudjak fogni a Pófolyóból, hiszen ez már természetes vízi rekordomnak számított volna, de hogy ez súlyban felülmúlja az eddigi kifogott legnagyobb harcsámat is, az pedig a non plus ultra. Hát amikor nyugovóra tértünk, szerintem hajnali 1 óra, fél 2 lehetett, mire végre el tudtam aludni, pedig 10 órakor akasztottam meg a harcsát. Persze mire lefotóztuk, levideóztuk, eltelt egy kis idő, de annyira magasan volt az adrenalin bennem, hogy egyszerűen képtelen voltam aludni. És most nem azért, mert azon siránkoztam, hogy mit kellett volna csinálni, hanem a fogás élménye és öröme töltötte be a szívemet és a lelkemet. És hát persze gondolkodtam azon, hogy lehet-e még kapás, de úgy voltam vele, hogy ne is jöjjön már több, hadd aludjak nyugodtan. Azon kívül, hogy körbevillámlott minket az ég, mert hatalmas viharfelhők gyülekeztek körülöttünk, de szerencsés módon ezek reggel 6 óráig elkerültek minket, más nem történt, viszont reggel 6 órakor pontban egy másik bot elcsattant. A szakítózsina elszakadt, a csörgő megszólalt, talán 10 másodperc sem kellett, mint a nikkelból, ha felpattantam, odaugrottam a bothoz, és elkezdődött az újabb, még erősebb, még keményebb fárasztás. 6 óra van, és itt az újabb kapás. Érdekes van az éjszaka eltelt kapás nélkül, annak ellenére, hogy rendkívül ígéretes volt. Hiszen gyorsan megérkezett az óriás. Bár talán nem is bánom, mert egy kicsit tudunk legalább aludni. Benne van a fába. Érzem, hogy benne van. Az örvénylő víz mélyén, a fatörzs környékén van elakadva a zsinó. Csak jöjjön ki! Okay, line is free, line is free. Yeah. Ez a fa mögé volt lerakva ennek a csalja, ennek a végszereléknek, de ahogy beakasztottam a halat, természetesen behúzta a fába, behúzott. Ez is nagyon kemény. Húz minket be a meder közepébe. Megfordította a 3 emberrel megtöltött gumicsónakot, és erőteljes sodrás ellenére húzza minket a mederbe. Nagyon kell vigyáznom, hogy az egyes nyomat el ne veszítsem, mert egy rossz mozdulat, megbillenek, és átrántít a gumicsónakon, úgy, mint a picsa. Az áradó folyóban találom magamat. De ugyanakkor meg húzni kell, mert ha nem húz az ember, akkor pillanat alatt átvesz az irányítást. Ez nagyon kemény férfias munka. Mondanám, hogy játék, de ez nem játék. Ő az életéért küzd, én pedig azért, hogy ki tudjam őt fogni. Ezt. Olyan, mintha most vettem volna észre, hogy horgon van. A körök egyre kisebbek lettek. Lassan közelített a felszín felé a hal. Megjelent a jelzőúszó. Ez már jót jelent, mert közelít a hal. Jól látszik az orsón, hogy van egy ilyen vastagabb kopásálló zsinór. Az már fölkerült az orsóra.
világos színű a főzsinór, még ez a sötétebb színű egy ilyen legalább 1 mm vastagságú kopásálló zsinór. Ez nagyon jól jött, mert ha ez nincs, valószínűleg egyébként miután benne volt a fában, ezt biztos, hogy elveszítettük volna halat, mert elvágta volna az rárakódó kagylók, eldörzsölték, elvágták volna az egyébként is vastag, de nem kopásálló főzsinort. Közelít. A hal pillanatok alatt olyan irányváltásokra képes, hogy folyamatosan koncentrálni kell a fárasztás során. Nehogy a főzsinór a motor csigáját megérintse, mert azonnal elvágja azt. Hatalmas buborékokat nyomott ki magából. Ez óriási lesz. Amikor azt hittük, elfáradt az ellenfelünk, a felszín közelében újult erőre kapott. Olyan, mint egy albinó. Hú. Húszó, le kell húzni. Kettő ilyen hatalmas hallal megküzdeni néhány órán belül, ez elképesztő. Ezt tudja a pó. Átadtam a botot, hogy föl tudjam menni a kesztyűt, hogy be tudjuk emelni a csónakba a halat. Úristen, ekkora fejed van. Megvan. Ismét meg van stabilan tartva. Itt az óriási feje, itt az óriási szája, ezt nézzétek. Elképesztő. És már csak át kell billenteni. Left. Bizony ez. Akkor, ha nem nagyobb, mint az előző. Mint láttátok, ennek a fárasztásnak is happy end lett a vége, és az újabb kapitális harcsa csónakba került. De mielőtt megmutatnám teljes pompájában ezt a gyönyörű póból kifogott harcsát, egy kicsit engedjétek meg, hogy visszautaljak a legendás harcsás vizeken 10. részére, amely a dunai harcsavadászatról szólt. És abban, annak a végén Diós Laci barátommal közösen megfogalmaztunk egy olyan időszerű kérdést, amelyre újfent választ várok tőletek. Ez nem más, mint a harcsák hazai védelme, vagy a természetes vízi védelem. Ugyanis jelen pillanatban Magyarországon, hogyha a Dunán, a Tiszán valaki fog egy kapitális méretű harcsát, annak nincs felső mérethatára, azt tulajdonképpen a jelenlegi szabályok lehetővé teszik, hogy elvigyük haza és megöljük, megegyük, vagy csináljunk velük bármit. Még itt van ez a fantasztikus természeti adottságokkal megáldott Pófolyó, amely képes ilyen méretű harcsákat felnevelni, amelyek állományát azért egyes nemzetek próbálnak rendesen megtizedelni, illetve vannak olyan táborok, mint amelyekben most is vagyok, amelyet németek üzemeltetnek, ahol nem kérdés, hogy minden kifogott harcsa vissza kell, hogy kerüljön a vízterületre. Ez is egy érdekes dolog, hogy kérdezgettem a vendéglátóimat, hogy miért uralják a Pó folyót a németek. Miért az ő általuk szervezett túrákból lehet a legnagyobb számban válogatni, és egy nagyon érdekes választ kaptam, mert ők azok, akik valójában vigyáznak a Pó folyó harcsa állományára. Mert újfent önmaga ismétlem,
Az ő esetükben nincs kérdés, hogy a halat vissza kell engedni, illetve ugye Németországban az idióta szabályok miatt, ahol minden halat meg kellene ölni, amivel a németek jelentős része nem ért egyet, itt végre oly módon horgászhatnak, és azt tehetnek a hallal, amit valójában ők is szívesen tennének. Azaz visszaengedik, vigyáznak rá. Ugye milyen érdekes kettősség ez? Ott, amit nem tehetnek meg, itt a Pófolyon megteszik, miközben nem kérdés, hogy ez biztos megélhetést nyújt jó néhány családnak, jó néhány vállalkozásnak. De visszatérve az elmúlt 2 nap élményeihez, gondoljunk csak bele. Ha szerencsém van, akkor 4 darab minimum, és akkor ezzel semmi túlzást nem mondtam, 200 cm feletti harcsát tudok csónak emelni. Egy ilyen vadvízi, gyorsfolyású környezetben, egy ilyen kiszámíthatatlan folyóból. Tehát akkor mennyi harcsának kell lenni, hogy legyen esély 4 darabbal is 2 napon belül összeakadni. Jó, ebből 2 nyert, 2 viszont megfogtam. Én nem tudok Magyarországon olyan vízterületről, ahol esély lenne arra, hogy valaki ilyen rövid idő alatt 4 ekkora harcsát akasszon. Természetes vízi közegben, Dunán, Tiszán vagy egyéb más folyóinkon pedig garantáltan nincs erre esély. Holott megteremthetnénk rá az esélyt, mert csak is kizárólag rajtunk múlik az, hogy eljövünk Olaszországba és horgászunk ekkora halakra, vagy pedig maradunk Magyarországon, őrizzük, védjük a harcsállományunkat, és lesz esélyünk ekkora harcsákat fogni. Szóval szerintetek van-e létjogosultsága Magyarországon, van-e értelme a harcsáknak egy felső mérethatárt meghatározni, amely lehet mondjuk 150 cm, 200 cm, nem tudom. Döntsük el közösen. Már nyilván azok, akik ezzel a témával egyetértenek. Kérem, írjátok le kommentben, itt, akár e film alatt, vagy pedig a korábbi filmemhez, érdekel a véleményetek, írjátok le, tiszteljetek meg ezzel minket. És mindezek után lássuk végre új egyéni harcsa rekordomat, mert ugyanis ez nagyobb volt, mint az előző. Hát ezt nem hiszem el. Nézzétek ezt a gyönyörű óriást. Hihetetlen gyönyörű színekben pompázik, és ami egyszer elképesztő, átlépte a 230 cm-t, sőt, a pontos hossza 235 cm. Nagyobb, mint az előző. Óriási szerencsénk volt még, hogy nem ért el a vihar minket, körbevesz mindenhol, dörög, villámlik, egész éjszaka, de ide még egy cseppeső sem esett, viszont ez a változékony időjárás, ez a közelgő vihar és az emelkedő víz, ezt az óriást adta. Hát ez valami elképesztő, ez valami csoda, tényleg, tehát nagyon nehezen tudok szavakat találni, de hát az előzőn is el voltam képedve, hogy milyen óriási a mellúszója, hát itt pedig ez valami fertelmesen nagy. És ami igazán különlegessé teszi ezt a halat, ez az egyedi színezete. A fej és a törzs első része sötét színű, míg a test további része ilyen érdekesen foltozott, világosabb színezetű. Hihetetlen nagy, gyönyörű példány. Korábbiakban ugye a 230 cm-es példányt Hans 90 kg satszolta, azt mondja, ez 95 és 100 kg között van. Elképesztő. Elképesztő. Nézzétek a fejét. Úristen, így szemtől szembe nézni vele. Nagyon félelmetes. Most kapfantan egyet bekapná a fejemet. Tudom, hogy mérges vagy rá. Én mindjárt visszaengedlek, de meg kell, hogy nézzlek közelről, meg kell, hogy csodáljalak. Mert a természet csodája vagy, hogy ilyen nagyra képes vagy megnőni, és ilyen erős ragadozóvá fejlődni. Ezt megpróbáltuk megemelni, de nem bírom. Nagyon nyom. Ez lehetetlen. Vagy én vagyok már gyenge ehhez. Nézzétek, milyen vaskos a farok része és a farok töve is. Nincs az a klasszikus elvékonyodás. Ez egy igazi folyóvízi szörny. River Monster. Monster Catfish. Nagyon köszönöm. Vigyázz magadra. Egy életeszóló élmény volt, hogy veled megküzdhettem. Te is
Megérdemled a puszit. Hát ez elképesztő! 2 ilyen halat egy éjszakán megfogni. Dankeschön! Sehr gerne. Dankeschön! Yes. Perfect teamwork! Yes. Yes. Nagyszerű ember vagy. It's perfect. It's perfect morning in the night. Nagyon-nagyon ügyes vagy, nagyon jó szakértő vagy, nagyon köszönök mindent. Nélkül ez nem sikerülhetett volna. Köszönök mindent, Pó. Köszönök mindent, Olaszország. Legendás harcsás vizeken. A Pó folyó óriásai. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Utazásunkat ezúttal is az Adventure Fishing utazási iroda szervezte. Köszönet érte Pálfai Gábornak.